Már megint egy unalmas unboxing videó következik, ugyanis megrendeltem Temuról ezt a nagyon-nagyon jó porszívót, úgyhogy ezt most együtt fogjuk kibontani. Ja nem ezt. Hanem Photoplusból ezt az 51/2-es lencsét, ami úristen, amikor megjelent, én beleborzongtam, hogy úristen, van most már a Sonynál is 1/2-es lencse, wow, 50-es, wow, nagyon-nagyon jó, azóta nyilván csinált már a Sigma is 51/2-t, meg hát a Canonnál meg már régóta volt, meg még ki tudja, hogy milyen márkáknál volt, én nem, de a lényeg az, hogy most is kibontjuk ezt a lencsét, és megnézzük együtt, hogy mit tartalmaz a doboz, meg hogy áll a fényképezőgépemen, és elkattintunk vele egy fotót, majd pedig később, amikor majd csinálom a nagy tesztfotózást, a 28-70-nel, meg az 51/2-vel, meg az A7-5-össel, akkor pedig mondok róla két minőségben is, meg használatban is bővebb véleményt. Magyar YouTube-on egyébként túl sokat ezekről a cuccokról nem találtam, reméljük, hogy hiánypótló lesz a dolog. Ja igen, és mivel, hogy itt van a karácsony, igazából most jelenleg a december 20-a van, szerintem ezt már karácsony környékén, vagy karácsony után fogom kirakni ezt a videót, de majd remélem, hogy még meg lesz mindenkinek a karácsonyi hangulata. Ezért felvettem ezt a jó kis Grinches pólót, ami ugye apu Grinch, mert nemrég született meg a kislányom, és hát kapottunk egy ilyen szettet, amin van anyu, apu, meg ugye neki is van egy ilyen kis pici badia, úgyhogy most ez a karácsonyi feeling a videóhoz. Oké, kezdjünk is bele. Nyit! Ja, nem tudtam kinyitni, várjál. Így. Első pillantás nektek, csak nektek. Wow, természetesen papír kihullik mindenből. Hoppá, itt már van valami műanyag borítás. Aha, érdekes, mert a 28-70-nél nem volt ez az acskó. Itt meg van. Úgyhogy lehet, hogy az már ki volt bontva? Remélem nem azért lötyög. Egy zacskó, nézzétek meg milyen jó zacskó. Nem szeretem az zacskókat, megy a kukába. Bár mondjuk nem, fel fogom használni még először valamire, és csak utána lesz kidobva, hogy ne legyen túl nagy szennyezés. És itt a papírok is zacskóban vannak. Érdekes. Bár ez a lencse, ez az 51/2-es, ez előbb jelent meg, mint a 28-70-es, úgyhogy lehet, hogy ott a 28-70-nél kezdtek ugye egy picikét észhez térni a Sonynál is, hogy kevesebb ilyen, hogy hívják ezt, műanyagot használjanak, mert ugye a 28-70-nél ugye itt a dobozon belül is a lencse egy ilyen papírban volt. Na de nézzük! És igen, valószínűleg tényleg ez lehet a helyzet, mert ez pufi fóliában van becsomagolva, ahogy a régebbi cuccok is. Itt van ugyanúgy kicsi hortáska, kicsi nyakpánt, vagy mi a fene az. És ez az, amit soha nem fogok használni. Így. Oké, tekerentyűjük ki ebből a pufi fóliából. Itt van a napellenzőjem. Napellenzőnek ez a széles gumiborítás. Ez nagyon jó, én ezt nagyon szeretem, hogyha ez gumi. Nem is tudom, melyik láncsénél láttam először, de én gyakran lerakom a földre a gépet, és akkor markolat van rajta, és akkor ugye előre billen, akkor ugye itt a napellenzőnek az eleje éri a földet, és az, hogy ez gumi, ez szerintem sokkal-sokkal jobb lesz majd. Illetve, úristen, ezt elmesélem, előfordult egy rendezvényen az, hogy fotóztam, nagyon oda kellett állnom az ülő sor hátához, és gyorsan egy-két képet elnyomtam a beszélőről, a 24-70-emmel, rajta volt a napellenző, és ahogy leraktam a kamerát, az előttem ülő hölgynek a fejét azt úgy lekoccoltam vele, hogy nem győztem utána bocsánatot kérni tőle. De hát ugye megesik az ilyen, aki nem hibázik, az nem is dolgozik semmit. Ennek a napellenzőnek a belseje ez valamilyen anyag, ez a bársonyos anyag, jó kis simi-simi, ilyen plüsmackós cucc van benne. A 28-70-ében abban ilyen műanyagos volt, de tetszik? Oké, és a lencse. Tadá! Na lássuk!
51-2 front lencse, hátsó lencse, jól néz ki, van súlya. Van súlya, azt hiszem, hogy így ezzel már tényleg búcsút mondhatok a könnyű felszerelésnek. Csak mutatom, hogy a Zeiss 55 1.8-as lencse az ekkora, ez pedig azért jóval nagyobb. Nem vészesen nagy, tehát hogy aki mondjuk nem Sonyról jön, hanem Canonról, annak az egy teljesen elfogadható méret. Sony lencsék azok általában kisebbek, mint a Canon lencsék, de hát ez itt azért ez óriási nagy különbség. Ettől a lencsétől meg fogok válni, eladó, mert ez teljes mértékben fel fogja váltani, ezt nem tartom meg. De nézzük, hogy mi van itt még. Mit tud ez a lencse? Azt mondja, hogy van egy fókuszgyűrű, van egy aperture ring, f16-ig lehet lerekeszelni, kattog, ilyen jó hangja van. Oké. Van-e rajt kattogás lehalkító? Itt van click, on-off. Kikapcsolom a klikket, akkor ilyen. Én visszakapcsolom a klikket, ha egyszer eltekerem, tudjam, hogy eltekertem véletlenül. De rárakom az arra. Itt szerencsére nehezebb átrántani az arra egy picikét, és nagy szomorúságomra eddig még nem találtam meg rajta, hogy le lehet-e fixálni ezt a gyűrűt, úgy, mint a 2870-en. Hát nem, itt nem lehet lefixálni ezt a gyűrűt, nagyon oda kell figyelni, mert hogyha véletlenül eltekered, akkor rögtön F16 lesz. Nem csak kicsit lesz sötétebb a kép, hanem brutál sötét lesz a kép. És ugye én hagyom, fényképezőgépen szoktam, és ott is szeretem állítani ugye ezt a rekeszértéket. Ezen is van 2 programozható gombocska, és AF-MF kapcsoló, hát igen, ez fapadosabb egy picikét, mint a 2870, az újabb, ott azért több mindent lehetett állítani, de mondjuk a lencséből kifolyólag is több minden állításra van szükség, és ennek az 50-esnek 0,4 méter a közelpontja, ez még érdekes lehet, és 72-es a szűrő mérete. Mérjük össze a 2870-es lencsével méretre. Na erre hogyan? Így. Pofával lefelé. Szuper. Hát, olyan túl nagy különbség nincs, de azért van. Átrakom rá a gépet, és megnézzük, hogy milyen elkattintani vele az első fotót. Oké. Ez is lötyög. Sokkal finomabban, de lötyög. Na lássuk. Jó nehezen ment fel, jó masszív a csatlakozója. És íme az A7-5 és az 50 f1.2-es lencse. Hát ez így egy brutál kombó, szerintem. Én szeretem nagyon az 50 mm-t, fektetve, állítva mindenhogy, de a 85-öt is nagyon szeretem. Na, készítsük el vele az első képet. Lerekeszelek azonnal 1-2-re. Így, titeket fotózlak le. Figyelj, várjál, lerekesz. Szuper. Így magas az izó, és izóból is lemegyek alacsonyabbra. Így. Figyelj, mosoly rajta. Oké. Ugye meglehetősen gyors a fókusz, jó és pontos, nem nagyon hántol. Király. Jó. Na, ez a lencse is tetszik. Jó illata van. Ez íztelen. Van. Nyálas lett, ezt le kell törölni. Jó, ízteszt is megvolt, illatteszt is megvolt. És ahogy már a korábbi videókban is mondtam, lesz egy olyan fotózásom, amit direkt azért fogok csinálni, hogy az új vázamat, az új 51.2-t és a 2870-es lencsémet leteszteljem. Remélem hamarosan meg lesz az a fotózás, és annak az eredményét el tudom majd nektek mondani. Talán még idén, de valószínűleg már csak jövőre.
Nagyon-nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és nyomjátok pofán azt a feliratkozó gombot, mert léci, hát már 1000 éve, nem vagy nincs 2000 feliratkozó a csatornán, pedig aztán én lököm a tartalmakat. Mondjuk a minőség az kérdéses, de azért szerintem van egy-kettő ember, akinek tetszik. Néhány visszajelzésből ezt kapom vissza, remélem, hogy nektek is tetszett ez a videó, jó volt benyálazni ezt a lencsét, bár ezt csak én nyálasztam most be. És bízom benne, hogy találkozunk a következő videóban is. Éppen töltöm fel az A7 5-nek az unboxingjét és a First Impressions videóját, úgyhogy azt hamarosan látni fogjátok, vagy hát mire ezt a videót látjátok, az már régen fönn van, régen már rommá is untátok. Úgyhogy a következő videóban találkozunk. Sziasztok!